estét kívánok, szeretettel köszöntöm a Karcag Televízió minden kedves nézőjét, Nagykunsági Krónika közéleti magazin műsorunkat látják. Kérem, tekintsék meg mai műsorajánlónkat. Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Kalocsai László, a Karcagi Nagykun Horgász Egyesület elnöke. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is köszönöm a meghívást, és szeretettel köszöntöm a Karcag Televízió nézőit. Azért hívtuk már meg egy stúdió beszélgetésre, egy interjúra, mert ugye életbe léptek változások az új halászati törvénnyel kapcsolatban. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy ez például hogyan érint itt a karcagi horgászatot. Beszéljünk először egy picit a Nagykun Horgász Egyesületről. Mióta működnek, mit kell róla tudnunk, hány taggal? Tehát, hogy az elmúlt esztendőben is említettem, a Nagykun Horgász Egyesület 1955-ben alakult, tehát az elmúlt esztendőben volt 60 éves. Az elmúlt esztendőben a taglétszám egy 560 körüli felnőtt horgász és egy olyan 70 körüli gyermek horgász. Folyamatosan volt. Nő ez a létszám, vagy ez így stabil? Tehát mit lehet észrevenni? Növekszik a létszám, csökken a létszám, vagy úgy stagnál? Tehát általában azt mondom, hogy lehet, hogy inkább csökken, ez mondjuk annak is betudható, hogy mivel ugye nekünk van egy saját horgásztagunk. És ez a téglagyári. Ez a téglagyárító, és talán hát, hogy a tagdíjbár az is évek óta ugye nem változott, meg abból kell az Egyesületnek is fenntartani magát, ugye teremdíjat fizetünk, villanyszámlákat kell fizetnünk innen a tónál is. Tehát lehet, hogy valahol olcsóbb 1500 forint, mondjuk a tagdíj nem annyi, mint nálunk, vagy 2000 forint, és akkor egy páran elmentek azért oda. Meg tudom, vannak olyan karcagi horgászok, főleg akik a Tiszatóra járnak le horgászni, hogy azok inkább sokan ott tagok a karcagi horgászok közül, mert itt a környező vizeken nem horgásznak, hanem a Tiszatavon horgásznak. Mi ennek az Egyesületnek a feladata? Gyakorlatilag csak a pénzügyeket intézik, vagy milyen feladataik vannak még ezen kívül? Tehát az Egyesületeknek feladata ugye biztosítani a szabadidő hasznos eltöltését, aztán a gyerekeknek van egy úgynevezett pecasuli program most már, amit a Tiszafüredi Sporthorgász Kft. Üzemeltet, vagy ő vállalta fel, ő megveszi nekik a szereléseket, biztosítja a területi engedélyek árát, megveszi, és a Győrfi, illetve az Arany János iskolába működik ez a pecasuli program, és ott, ha jól tudom, összesen egy ilyen 25-30 gyerek közül vesznek ezen részt ezek a pecasuliba. Volt nekik elméleti oktatás, most pedig már hál' Istennek itt a jó idő, és most már járnak horgászni is. És ahogy visszahallottam, nagyon örültek neki, mert kimoltak a kettes csatornán, és fogdostak halakat a gyerekek is. Ugye működtetnek önök egy irodát is, itt a Kossuth tér 14 szám alatt, hogyha jól tudom, akkor ennek, ha most információim nem csalnak, akkor megváltozott a nyitvatartásáról. Mit lehet tudnunk, és ezt mi indokolta? Igen, tehát tulajdonképpen az iroda nyitvatartását ezen a héttől kezdve már csütörtökünkén vagyunk 2-5-ig nyitva, mert ugye a jegyeknek az eladása, a területengedélyeknek a megvétele nagy részt, ugye ez már lezajlott, tehát úgy gondolom, hogy az a heti egy alkalom is biztosítja, hogy azt a pár szemét még esetleg, aki ebbe az évben engedélyt vált, hogy azt kiszolgáljuk, és feleslegesnek tartottam, hogy ott legyenünk 2-6-ig, egy héten 3 alkalommal. Tehát ez tavaly is így működött, mondjuk tavaly júniustól, de most úgy néz ki, hogy már most többen váltottak engedélyt, mint az elmúlt évben. Lehet, hogy már nem sokan jönnek, ugye ez kiszámíthatatlan teljesen.
ugye engedélyeket kell ahhoz kiváltani, hogy valaki horgászhasson. Vannak-e, előfordulnak-e olyan esetek, hogy engedélyek nélkül horgásznak például a téglagyári tavon? Milyen következményei vannak ennek? Hát a téglagyári tavon általában az elmúlt évben nem volt ilyen, de ebbe az évben már volt, tehát már két személyt elkaptak, akik illegálisan horgáztak a téglagyári tavon. Hogyan ellenőrzik például ezt? Hát vannak saját ellenőreink, ugye azok felváltva ellenőrzik. Este is kimennek, hogyha telepítés van, akkor egész éjszaka őrzés van, és ők ellenőriznek, és ők jelentették a rendőrségnek, hogy két személyt megfogtak, és őket be is vitték a rendőrségre. Mit kaphat egy ilyen orvhalász, vagy hogy hát, engedély orvhorgász, nélküli? Igen, most már tulajdonképpen ha jól tudom, az új törvény szerint már de lehet, hogy ez a halászatra vonatkozik, tehát ebben nem ők biztos, már bűncselekménynek is számít. A horgászok legnagyobb örömére a természetes vizeken ettől az évtől megszűnt a halászat. Tehát úgy néz ki, hogy most már több hal marad a horgászoknak, mert hogy egy halász is ugye, hogy mennyi halat mi az, hogy el. Halászat, és mi az, hogy horgászat? A halászat tulajdonképpen az egy hálóval lehet megfogni a halat, illetve varsákat lehet kitenni a vizekre, és abba fogják össze a halászok a halakat. A horgászat az pedig ugye egy horgászbotról szól tulajdonképpen, hogy azzal fogják a halakat. A téglagyári tó az előbb említette, hogy az az egyesületnek a tava. Ez most milyen állapotban van, mit lehet erről tudnunk? Hát a téglagyári tó tulajdonképpen az önkormányzati, tehát az egyesületnek van bérbe adva. Már azt mondom, hogy több évtizedes álmunk, hogy lenne egyszer egy természetes vízutánpótlás, mert sajnos mindig a vízzel küszködünk, most tavasszal is, nem egy nagy mértékű, de volt egy kis halpusztulás. Mi a probléma a vízzel? Hát ugye, hogy öreg. Tehát egyrészt, hogy öreg a tó nagyon, nagyon sok benne a szerves anyag. Két hete küldtük el Szarvasra a tón a vizének a vizsgálatát. Talán a mai napon fogom megkapni az eredményt, de az előzetes telefonbeszélgetés alapján szintén az, hogy sok benne a szerves anyag, ezt képzi az algát, az pedig az alga az oxigént vonja el a vízből. Ugye tulajdonképpen tehát az volna jó, hogy mindig volna természetes víz, egy folyóvíz, ami átfolyna a tavon, és akkor annak más volna ugye az összetétele. Most meg pedig csak egy ilyen megoldás, hogy egyik tóból a másik tóba szivattyúzzuk a vizet. Mert a fúrott kutunkat most már nem lehet használni, mert a törvény írja elő, hogy milyen vizet lehet, vagy hogy lehet a vizet belengedni a tóba, tehát azt a kutat már most nem lehet használni. Van esetleg valami terv, hogyan lehetne mindezt a problémát megoldani? Hát annak idején kaptunk egy olyan szóbeli ígéretet, hogy amennyiben a ipari park Kft.-nél azok a tavak feltöltésre kerülnek, annak a fejébe, hogy legyen végül is vízünk, az NK3/2-es csatornának, ami a kisföldek közül, de ott is egy szivattyú telepen lehetne a vizet ide nyomatni, de az úgymond tiszavíz lenne, de hát ez már több évtizedes álma az egyesületnek. Nem tudom, hogy ebből mikor lesz valami. Lehet, hogy lesznek olyan pályázatok, mert hallottam ilyesmit is, hogy amiben esetleg egy ilyet bele lehetne majd venni, mondjuk ez sok millió forintba kerülne. De majd meglátjuk, hogy milyen pályázati lehetőségek vannak, és annak megfelelően próbálnánk majd lépni, de tehát az a legnagyobb problémánk, hogy nincs természetes vízutánpótlás. Ugye nyáron lehet látni, mikor van a nagy meleg, és hirtelen egy hőmérsékletváltozás, hogy egyik napról a másikra úgymond bedurran a tó, a gázok felszabadulnak, a halak elpusztulnak a lenti tavakban, mondom, és olyan büdös van a környéken, hogy valami iszonyat. Tehát az a metángáz, ami feljön a iszabból, az sajnos elpusztítja a halakat. Volt már betelepítés az idén, vagy az évente végzik? Mit lehet erről hát tudnunk? Éves szinten ugye van egy kvóta, 40 mázsát kell az egyesületnek éves szintén egy 6,5 hektáros tavunkba telepíteni. Egyszer már volt 10 mázsa hal telepítés, illetve még a héten szintén lesz 6 mázsa halat hozunk ezen a héten. Honnan szerzik be a halat? Hát most Szolnokról, a Király Zoltán, van neki egy öcsödön is, van neki halastava, és évek óta tőle szerezzük, mert tőle kapjuk úgymond a legjobb áron meg a halat. Uh-huh.
Most nagyon sokat számítana, hogy ahogy emlegetik, hogy a halálfáját talán 5%-ra levinnék, mert azzal mi is jól járnánk, ugye, mert olcsóbbba kerülne a hal, és talán akkor többet is lehetne telepíteni. Milyen halakat telepítenek? Tehát pontyot, tavaly vagy tavaly előtt ragadozó halat is telepítettünk, meg keszeget. Tehát ezt a két fajta halat szoktuk telepíteni. Hogyan etetik? Etetni kell ezeket a halakat, vagy amit etetni ott kell, találnak, tehát, azt megeszik? Hogy nem, működik ez? Nem, tehát a horgászok etetik is a halakat takarmánnyal, mert az volna a legjobb tényleg, hogyha szemes kukoricával, illetve búzával etetnék. Hát nem lehet tudni, hogy ezek a haltápok, ugye, hogy milyen anyagokat tartalmaznak. Uh-huh. És nem biztos, hogy azok jók, de nagyon sok fajta értető anyag van már. A közelmúltban társadalmi munkára való felhívást is közzétettek különböző sajtóorgánumokban. Mit csináltak? Nagy volt az aktivitás? Igen, voltak elég sokan kin. A tó környékének a rendbetétele, a nádat kihorták a tó mellől. De hát ugye itt van mindig mit csinálni, mert most már majd az utat is szeretnénk rendbe tenni, mert ugye évtizedek alatt ugye a fű is benőtt, megkeskenyedett. Aztán a városgondnokság a Toyota szalonnak a végén végzett ilyen földmunkát, azt is megvárnánk, hogy ők is azt befejezik, és utána tudnánk ezt a részt majd megcsinálni. Tehát a kerékpárutat szeretnénk egy kicsit kibővíteni, hogy könnyebben tudjanak a kerékpárosok, illetve a motorosok járni. Milyen sűrűn szoktak horgászni egyébként, vagy úgy mikor indul be az élet? Ugye a szezon azt gondolom hát már elkezdődött. Van, aki januártól úgymond decemberig horgászik, ki mire szeret horgászni, aztán, de általában ilyen március, április körül, hogy kezd jönni a jó idő, akkor kezdődik el a horgászat. Tavasszal volt egy sajnálatos esemény még a tónál, nem tudom, hogy értesültek-e róla, hogy illeteiktelenek megpróbálták ellopni a nagy trafót. Ezt le is szakították az állásáról, az olaj az kifolyt belőle, úgyhogy ott pedig földmunkacserét kellett végrehajtani, vagy földcserét kellett végrehajtani, mert ez ami trafóban volt olaj, a szétfolyt. Hál' Istennek a trafót azt nem tudták elvinni, mondjuk az a EON-nak a tulajdona, tehát nem az egyesületei, de így is több millió forintos volt a kár. De mióta ugye az a sorompórendszer megvan a tónál, tehát kocsival nem tudtak bementni. Szóltam a rendőrségnek, kimentünk a rendőrségnél, és megállapították, hogy ezt el akarták lopni. Még nem tudom, hogy a nyomozás milyen szakadban van, hogy megtalálták-e a tettest, vagy nem. Karca környéki vizekkel mi a helyzet, milyen állapotban vannak? Hát azt kell mondanom, hogy a Karcak környéki vizeknek új tulajdonosa, illetve tulajdonosa is vannak. A Hortabágy-Berettyó, illetve a Villogócsatorna a 4-es és a Berettyó közötti rész az a Békés megyei horgászszövetséghez került. Egy kicsit számomra, illetve a karcagi horgászok számára érthetetlen, hogy a mi területileg Szolnok megyei a Villogó, hogy azt miért adták oda Békés megyének. Mindegy, ez már most így van. Aztán a 2-es csatorna és a Némettéri csatorna az a megyei szövetséghez került. Ez idáig a Halász Kft. Tulajdona volt. A Halász Kft.-nek megmaradt az NK3/2-es csatorna, illetve a Villogó és a Kakat, az pedig, ami itt a Karca környéki víz, az pedig a Tisza Horgász Egyesületé, amelyiknek a vezetője szintén ez a Csoma Gábor úr, aki a Halász Kft.-nek is a vezetője. Idáig volt ugye az apukájáékkal, akik a Gyomaendrődön voltak, volt közös a víz, de az a gyomaendrődi horgász, illetve szövetkezet, az pedig felszámolásra került. Tartják-e a kapcsolatot más horgász egyesületekkel? Esetleg járnak-e vendégségbe egymáshoz? Vannak-e közös szervezésű programjaik? Tehát úgymond engem szoktak, mivel ugye megyei elnökségnek is tagja vagyok, tehát közgyűlésekre, Kisújszállásra, Berekfürdőre, a Túrkevén is voltam, tehát oda szoktak meghívni. Illetve a megyébe minden évben van egy horgász egyesület, amely a horgász egyesületeknek a vezetői részére, a elnök titkár gazdaságvezető, valamelyik horgász vizén tart egy versenyt minden évben.
És akkor ott képviselhetünk. Hát nem mindig szoktunk elmenni, de amikor elmegyünk, most az idén remélem, hogy el fogunk menni. Milyen rendezvényekre, programokra készülnek az idén? Ugye augusztus 20-ai nagy rendezvényhez kapcsolódóan önök is mindig benne vannak a programban. Ezen kívül lesz-e még az idénre más betervezve? Tehát igen, az éves szinten azt a három versenyt szoktuk megrendezni. Van augusztus 20-ai a városi ünnepséghez kapcsolódó versenyünk. Szeptemberben szoktunk a gyerekeknek egy horgászversenyt rendezni. Illetve októberben a záró versenyt, amin a téglagyári tavon horgászók egy vándorserlegér küzdenek tulajdonképpen. Tehát ezt a három versenyt szoktuk éves szinten megrendezni. Az augusztusi versenyünkön ott bárki részt vehet, aki az egyesület tagja, függetlenül attól, hogy jár-e a téglagyári tóra horgászni vagy nem. Az a lényeg, hogy az egyesület tagja legyen, és akkor mindenkit nagyon szeretettel várunk erre a versenyünkre. Horgászat a sport vagy hobbi? Is-is. Van, aki, tehát vannak olyan horgászismerőseim, akik, amit fognak halat, visszaengedik. Vannak, akik meg is eszik, meg szeretik. Mondjuk mi is szeretjük nagyon a halat, de viszont egy nagyon jó kikapcsolódás. Talán az ember akkor nem agyal, nem a napi problémákon jár az gondolata. Pedig érdekes, mert akkor ugye ott ücsörögnek gyakorlatilag, ugye ezt úgy kell elképzelni, igen, hogy csendben vannak, ücsörögnek, és pont akkor van ideje agyalni az de embernek. De nézzük, hogy van-e kapás, azon agyalunk, hogy mikor jön a hal. Gyakorlatilag ez költséges? Vagy nem annyira költséges, hogy lehetne ezt bekategorizálni, mert ugye gondolom a horgász, tehát például mi kell egy horgásznak ahhoz, hogy kimehessen horgászni, tehát azon kívül, hogy engedélye legyen. Tehát ugye horgászfelszerelés, hát ott is vannak különféle árak, tehát abban is van alsó szint is, van felső szint is, tehát hogy ki mennyit költ rá, illetve a anyagi lehetőségei mennyire engedik meg, hogy mennyit költsön a horgászatra. Tehát az sem mindegy, hogy mondjuk Karca környéken horgászik, vagy lejár Tiszára, vagy akár vannak környéken ilyen fizetős tavak, és oda is szoktak járni. Mondjuk ott nagyobb az esély, hogy fognak halad, de én például nem szeretem ezeket a vizeket. Itt Karcagon mi volt a legnagyobb fogás például a téglagyári tavon? Téglagyári tavon vagy ott mekkorákra nőnek meg a halak, vagy mindet kifogják? Ugye említett, hogy sajnos valamikor elpusztulnak. Igen. Vagy pusztulnak el belőle, de mindet kifogják egy-egy telepítés előtt? Nem fogják ki, és hál' Istennek az idén. Hát van, aki még nem fogott, ugye, pedig többször is kim volt, van, aki már többet is fogott. Tehát szerencs horgász a szerencse kérdése. A tavalyi legnagyobb hal, Györfi Jóska horgásztársunk nevéhez fűződik, egy 16 kilós amúr. Azt meg lehet enni, vagy az már túl zsíros, túl nagy, túl kövér, nem tudom, hogy mondják ezt. Az amúr tulajdonképpen az nem zsíros hal, mert ő az inkább növényevő, tehát az nem zsíros hal. Most hoztunk egy olyan intézkedés, hogy egy bizonyos súlyhatár fölött vissza kell tenni a horgásztóba a halakat, ugye, hogy szaporodjon, és hál' Istennek nagyon jó a szaporulat. A tóba az amúrok is leívnak, amit holott azt tudni élik, hogy az csak folyóvízen szokott leírni, csak gondolom, hogy azért ívik le nálunk az amúr, mert van ez az átfolyás a tavon, van egy bejövő víz, illetve van egy kifolyó víz, és mégis mozog a víz, és ezért ívnak le az amúrok is, mert a horgászok jelezték, hogy több kis amúrt is fogtak, amit nem telepítettünk a tóba. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk, és sikeres rendezvényeket kívánunk az idénre, amiről természetesen majd tájékoztatjuk a kedves nézőket. Én is köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, már megköszönöm a figyelmüket. Kedves nézőink, most pedig az elmúlt napok fontosabb városi eseményeit összefoglaló karcagi híreink következnek. Szap József református lelkésszel beszélgetünk, akit most éppen még indulás előtt itt el tudtunk csípni a református templom előtt, de mi ez a futás most? 500 érv értünk címmel indult egy közösségi oldalon egy mozgalom a Facebookon,
és ennek a mozgalomnak, kezdeményezésnek a célja, hogy a reformáció közelgő 500. évfordulója alkalmából emlékeztessünk, illetve emlékezzünk arra, ami akkor történt. Én arra szerettem volna a kezdeményezés beindításával az emberek figyelmét felhívni, hogy változásra van szükségünk társadalmi és egyházi szinten egyaránt. Ezen körülmények között próbáltam megfogalmazni a saját céljaimat és érveimet, és ezen a közösségi oldalon bátorítok mindenkit, hogy a saját érveit a jó, a pozitív értelmű változás érdekében próbálja meg velünk megismertetni, és ezáltal másokkal is. Mi az útvonal? 499 kilométert futok majd április 29-e és május 15-e között, és reménység szerint majd augusztus 17-én egy utolsó 1 kilométert Nagygalambfalván, ugyanis a kezdeményezésnek van egy jótékonysági célja, egy erdélyi székelyföldi településnek, Nagygalambfalvának, amely Kányádi Sándor Kossuth Díjas költőnknek a szülő faluja. Az ő megsegítésük, az ott élő közösségnek a megsegítése, illetve a 13. században épült templomuk felújításának, illetve karbantartásának az elősegítése. Aki szeretné támogatni ezt a futást, hogyan teheti meg? Tehát lehet-e önhöz csatlakozni? Egyrészt lehet a futáshoz is csatlakozni, de minden nap meg van hirdetve az aznapi, következő napi etap. Ezen a Facebook oldalon ezt meg lehet nézni, be lehet állni, lehet jönni velünk, illetve ugyanezen az oldalon megvan adva az a számlaszám, amit a Mikepércsi Református Gyülekezet elkülönített számlaként kezel, és kifejezetten erre a célra hozott létre, tehát aki személyesen segíteni szeretne, ilyen módon megteheti, illetve mi magunkkal hoztunk néhány kipreparált csekket, tehát azok az érdeklődők, akik megkeresnek bennünket, személyesen találkoznak velünk, tudunk nekik kézbe adni, ez egy 3000 forintos összeggel van elkészítve ez a csekk, ilyen módon is lehet segíteni a kezdeményezés jótékonysági célját. Karcagról hova indul tovább? Karcagról Kisújszállásra, majd délután Szajóról Szolnokra ez a mai 30 kilométer. Akkor én eredményes futást kívánok önnek, és reméljük, hogy sokan csatlakoznak. Nagyon szépen köszönöm. Konsz Tiborral beszélgetünk, hiszen ön fogadta az előbb a jótékony futáson résztvevő lelkésztársát. Mit szól ehhez a kezdeményezéshez? Egyfelől örülök neki, hogy ilyen próbálkozások vannak, és nagyon becsülöm a kollégát, hogy egyáltalán ilyen eszébe jutott, úgyhogy irigykedem is rá. Már csak azért is, mert le tudja futni ezt a 499 kilométert itt az anyországon belül, és egy kilométert pedig odaállt. Nagyon örülök ennek. Talán a figyelemfelhívásnak a mai módszerei közül egy kiemelkedő, ahol az ember vállal is valamit. Nem reklámoz, hanem úgy vállal, hogyha kell, akkor küzd, ha kell, akkor az esőben, a szélben, a nagy melegben, forgalommal szemben, vagy éppen a forgalomnak kitéve, megteszi azt, amit fontosnak tart. Becsülöm az ilyen vállalást, hiszen ez viszi előre mindig a közösségeket, ez viszi előre az egyházunkat és a nemzetünket is, hiszen ez egyúttal egy nemzeti vállalás is. Alapvetően a célja egy határon túli településnek, egy határon túli gyülekezetnek a támogatása, és ha tudunk önmagunknak az érdekeiről, alapvető ösztönbéli önzéséről lemondani, a saját önzésünkről, az mindig naggyá teszi az embert. Úgyhogy maximálisan támogatom. Egyetlen egyet sajnálok, hogy nem volt lehetőségünk időben szervezni, de bizonyos vagyok benne, hogy jó néhány gyerek szívesen futott volna a kedves kollégával. Akkor én azt veszem ki a szavaiból, hogy lehet, hogy még Karcagon lesz valami hasonló az ünneptiszteletéhez, az 500 évhez kapcsolódóan? Ez nem lehet, hanem biztos. Tehát már megvan, ez jóval korábban egy 1517 méteres futás, illetve annak a többszörösei, tehát hogyha valaki esetlegesen ez az év folyamán lesz megszervezve, szeretne ebbe becsatlakozni, akkor majd hírelni fogjuk, nyilván lezárt megfelelő területen
az ünnep tiszteletére és önmagunk megerősítésére mi is szeretnénk egy hasonló rendezvényt, de azt egy jóval nagyobb szabásra gondoltuk, természetesen bemelegítéssel, természetesen zenével, természetesen egy kicsit ilyen, ha már májusban, ilyen majálisos jelleggel, de ez valószínűleg az ősz folyamán lesz megszervezve. Köszönjük szépen! Én is nagyon szépen köszönöm! Köszöntöm Önöket az Ifjúsági Házból, hamarosan kezdődik a tankerületek vezetői és oktatás pedagógusai részére egy nagyon érdekes rendezvény, amelynek az a címe, hogy tudatos egészséges táplálkozás. Itt ma minden a bióról szól, erről kérdezzük az a rendezvény egyik szervezőjét. Önök nagyon messziről érkeztek ide hozzánk, milyen programmal készültek ide a Karcagra? Előjáróban hadd köszöntsem a karcai tévénézőket, kisiskolásokat, mert a mai rendezvényünk arról szól elsősorban, hogy az iskola gyümölcsön keresztül mi szeretnénk a biotáplálkozást is behozni a programba. Mi Magyarország egyik legnagyobb iskola gyümölcs beszállítója vagyunk, 70 ezer gyereknek juttatjuk el elsősorban szatmári almát, és az egészséges táplálkozásnak a tudatos megismerése véleményünk szerint a gyerekkorba kell elkezdeni, ezért mi azt vállaljuk be a következő tanévben, hogy 20%-os mértékben bio almát, bio almalevet és biotermékeket szállítunk az iskolás gyerekeknek, és bízunk benne, hogy megtapasztalják, megismerik a biotáplálkozás előnyeit, és így egy egészségesebb korosztály nőhet fel az iskolákba. Önök azért már évek óta jelen vannak ebben az iskola gyümölcs programban. Mik a tapasztalataik? A gyerekek igénylik, megszerették ezt? Nekünk nagyon kedvező tapasztalataink vannak. Mi 2010-től, tehát kezdettől óta beszállítója vagyunk az iskola gyümölcs programnak. Az almát, almalevet kifejezetten kedvelik, de nagyon jó, hogy a programba bejött ilyen gyümölcskóstoltatás néven szilvát, paprikát, paradicsomot is tudunk juttatni a gyerekeknek. Én azt gondolom, hogy a vitamin, a gyümölcs az nagyon fontos a gyerekeknek, és sajnos vannak olyan területek, ahol ezek a vitaminok nem állnak rendelkezésre, tehát én az iskola gyümölcs programot, amely a Magyar Állam támogatásával és az Unió támogatásával valósul meg, egy nagyon, de nagyon jó programnak tartom. Különösen, ha beszámítjuk azt, hogy az almatermelőknek, így a szabolcsi, szatmári almatermelőknek is egy biztos piacot jelent. Tehát mi úgy kezeltük elejétől fogva ezt az iskola gyümölcs programot, hogy partnerei legyünk az iskoláknak, a gyerekeknek, iskola újságokat adunk ki, versenyeket szervezünk. Itt a mai nap is a bio királynő és a bio király megválasztására kerül sör. Nagyon, de nagyon élmény volt számunkra, hogy a meghirdetett pályázatra közel 1000 pályázat érkezett be. Na most ebből a munkatársaim nagyon nehezen tudták kiválasztani, hogy egyes megyékbe ki a igaz az igazi biokirálynő és ki az igazi király, aranyos meséket lehet olvasni. Hát akinek van kedve, az a homlokunkon megismerheti ezeket a kis aranyos történeteket. Akkor azt gondolom, hogy ez már egy teljesen túlnőtt azon, hogy csak almát és iskola gyümölcsöt juttatnak el, hiszen a meséjétől kezdve itt sok-sok minden már egy komplex dolgot jelez, amivel még közelebb tudnak menni a gyermekekhez. Igen, tulajdonképpen a programnak célja is, hogy a egészséges táplálkozásra való nevelés ne csak abba merüljön ki, hogy almát és almalevet szállítunk, ehhez adjuk hozzá azt a pluszt, azt az ismeretanyagot, azt a vetélkedőket, azt a egyéb gyümölcsnek a kóstoltatással, amivel egyfajta nevelésbe részesülnek ezek a gyerekek, és az egészséges táplálkozás, ha gyerekkorban megszeretik, megismerik, akkor véleményem szerint későbbiek során sokkal nagyobb igényük lesz az ilyen jellegű gyümölcsöknek a fogyasztására, és ezen belül a bio élelmiszerek
ételeknek a térhódítása és fogyasztása, az meg még jobban kiemelheti ennek a programnak a jelentőségét. Ugyanis ma tudjuk már, hogy nagyon sok növényvédőszert kell használni a gyümölcsöknek előállítására. A biotermékeknél tudjuk nagyon jól, hogy sokkal kevesebb növényvédőszerrel lehet előállítani. Lehet, hogy nem olyan szép gyümölcsöt majd fogjuk hallani az előadások során, ezért is örülök, hogy viszonylag szép számmal eljöttek a pedagógusok a mai rendezvényünkre, és ő általukon keresztül is egy plusz szereztünk volna adni azzal, hogy úgy tapasztaltuk, hogy nem mindenki és nem sokan ismerik a biotáplálkozással kapcsolatos dolgokat, az ide kapcsolódó rendezvényeket, ezért a Biokontroll Hungária és a Bioszövetség is előadást tart itt ma, de el ne felejkezzek a legfontosabbról, hogy a FVM agrárpiaci főosztálya, aki ennek az egész programnak az ápolója, ő is messze menőkig támogatta ezt a rendezvényünket, és fog tájékoztatást tartani arról, hogy az iskola gyümölcs Magyarországon tényleg egy sikeres program. Bár ilyen sikeres programok lennének több. Hasznos tanácskozást kívánok Önöknek. Köszönjük szépen, és a karcagiaknak köszönök egészséget, egy sok gyümölcsfogyasztást. Fischer Ivánnal beszélgetek itt a zsinagóg előtt, hiszen egy nagyszerű hangverseny részesei lehettek azok, akik eljöttek a zsinagógába. Érdekes mondat hangzott el az ön szájából, azt mondta, hogy két közösségnek játszottak ma, azoknak, akik jelen voltak, és azoknak, akik ezen falakat létrehozták. Ez egy annyira megható mondat volt az ön részéről. Hát így van, mert járjuk az országot, és elmegyünk különböző zsinagógákba. Van a zsinagógák között olyan, ami rom, van, ami más funkciójú, például voltunk bútorraktárban, pingpongteremben. Ilyenkor fölrakjuk a kipát, és nekünk ez zsinagóga. És akkor mindig úgy képzelem, hogy lehet, hogy most már más funkciójú, de itt van azoknak a szelleme, akik eredetileg ezt a zsinagógát megtöltötték élettel és vidámsággal. Tehát valahogy mindig arra a zsidó közösségre is emlékezünk, akiket kiirtottak a magyar vidék városaiból. Karcag ilyen szempontból kivétel, mert itt egy kis lelkes zsidó közösség fennmaradt, és ők megőrzik a zsinagógát eredeti formájába, ez még mindig egy imaház, és azok is, akik külföldre keveredtek, egy kicsit segítenek, és megmaradhatott ez a gyönyörű zsinagóga, erre egész Karcag büszke lehet. És milyenek voltak a benyomásaik a karcagi közönségről, hiszen azért elárulhatjuk itt nézőinknek, látni fogják, hogy vastapsot kaptak. Mi nagyon nagy örömmel jöttünk el Karcagra, én nagyon sok szeretettel találkoztam itt, és nagyon köszönöm a sok sikert, tapsot azoknak, akik eljöttek a hangversenyre. Na, azt gondolom, hogy ez egy nagyszerű város, és örülök, hogy pont ebben a zsinagógában sikerült nekünk egy hangversenyt adnunk. Nagyon szép dolog, hogy ez így áll, ilyen szép formában. Mi pedig köszönjük szépen ezt a csodaszép élményt. Én köszönöm, hogy itt lehettem, és nagyon sok örömöt, sikert, boldogságot kívánok a karcagiaknak. Köszönjük szépen. Csillag Barnevással beszélgettünk itt az előbb. Karnagy úrnak mondtam, hogy csodálatos élménnyel lettek gazdagabbak, akik ma eljöttek a zsinagógába. Azt gondolom, hogy egy picikét most megnyugodhat, hiszen az elmúlt hetek nagyon sok szervezéssel teltek. Tisztelettel köszöntöm a nézőket, valóban így van. Nagy örömünkre szolgál, hogy itt lehettünk ezen a koncerten. Egy éves szervező munka van mögöttünk, a fesztiválzenekart sikerült Karcag városába elhozni, fergeteges sikerrel mondhatni, teljes teltházunk volt. Azt hiszem, hogy ilyenek koncertekre mindenki nagyon szívesen jönne, viszont beszéljünk egy másik csodaszép élményről, hiszen ez kézzel fogható az ön kezében, és ott van egy könyvről is beszéljünk, amit ma mutattak be. Igen, a koncert első részében, a rendezvény első fele egy könyvbemutató volt, a Karcagi Zsidó Hitközség kiadásában jelent meg Karcagon zsidóként megszólal a háború utáni nemzedék című könyvünk. Ennek a bemutatója volt először, ezt követően volt a koncert.
Azt hiszem, hogy még azért van, amit fel kell dolgozni, hiszen elhangzott, hogy ebben most olyan 40 család van, de biztos, hogy vannak még olyan dolgok, amit szeretnének a karcagéknak is megmutatni. És beszéljünk még egy picit a Róna Péterről, hiszen ő nagyon élvezetesen beszámolt azoknak, akik nem nagyon ismerték a karcagi zsinagóga történetét. Róna rabbi úr a Mazsisz Észak-Alföldi régiójának vezető rabbija, barátom mondhatnám. A fesztiválzenekar és a karcagítkösség felkérésére érkezett a városba. Egy nagyon jó tanítót, egy nagyon jó oktató embert tiszteltünk a személyében. Rengeteg diákkal foglalkozik, és egy nagyon nagy tudású rabbi, és nagyon örülünk, hogy itt volt velünk. Mi is köszönjük ezt a mai szép estét, és reméljük, hogy lesz még folytatása. Én is köszönöm, viszontlátásra. Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Karcagi Általános Iskolai Központ Kiskocsosi Tagiskolájában. Futóni Szabó Margit tagintézményvezetővel beszélgettünk ezen a gyönyörű szép napon, amit azt gondolom, hogy nagyon vártak, hiszen egy családi napot rendeznek. Mi volt a program eddig, és mi vár még a gyerekekre és a szüleikre? Földnapi alkalmából úgy gondoltuk, megpróbálunk hagyományt teremteni, hogy egy ilyen kiskulcsosi nap családi napot rendezünk. Reggel műsorral indultunk, ahol gyerekek mesét mondtak, néptáncot jártak, furujáztak, marimbáztak, mindenféle szép hangszeren játszottak, és most pedig egy akadályversennyel szeretnénk folytatni a napot. Látunk itt szülőket is, hát reméljük, hogy akkor ők is bekapcsolódnak ebbe a sport részébe, és hiszen azért oda bent a tornateremben láttuk, hogy nagyon szurkoltak a gyerkőceiknek. Mi minden lesz az akadálypályán? Úgy gondoltuk, hogy a családokat bevonjuk ebben a programban, elküldtük a meghívót is nekik, pluszpontot kapnak a csapatok érte, hogyha a szülőket is bevonják, együtt készítik a totót, együtt versenyeznek. Lesz mocsárjárás, lábon pénzszállítás, megkértük a katasztrófavédelmet, aki egy akadálypályát, egy tréfás, vizes akadálypályát állított össze a gyerekeknek, családoknak, illetve a karcagi rendőrkapitányság is lelkesen társult a programunkhoz, úgyhogy ott pedig szintén kresztotót, illetve kerékpárügyességi feladatokat hajthatnak végre a gyerekek közösen a szülőkkel. Úgy tudom, hogy délben egy közös programmal zárják a földnapjához kapcsolódó, ahhoz szorosan tartozó dologgal zárják a mai napot. Igen, tulajdonképpen ezt már tavaly elkezdtük, Veres Henrietta tanítónő kezdeményezésére. Megkérjük a szülőket, hogy palántával járuljanak hozzá, segítsék az iskolánk környékének szépítését. A teniszpálya környékére készítettünk virágágyásokat, és akkor valóban délben közösen a gyerekek a szülőkkel palántázni fognak. Azt hiszem, hogy akkor mindenki várja, hogy a ballagásra még szebb legyen az iskola, hiszen azért itt ezen a hatalmas szabadidő területen rengeteg játékra van lehetőség, hiszen itt mögöttünk már el is kezdték a gyerekek a versenyfeladatokat. Igen, valóban, igyekszünk nagyon szép környezetet biztosítani a gyerekek részére, és utána pedig kihasználjuk az adottságainkat, nagyon sok szabadidős programot a gyerekek a tanulószobán, az iskola otthonban a szabadidős tevékenységet idekint tölthetik. Itt még megjegyezném azt, hogy a TIE program keretében sok szép sportjátékot, eszközt kaptunk, a trambulint helyeztük el ma, illetve a rollereket készítettünk ki a gyerekeknek, hogy ezzel is jelképezzük, illetve mutassuk azt, hogy a szabadidőben ilyen szép eszközökkel játszhatnak gyermekeink. Akkor én azt gondolom, hogy a mai nap már biztosan jól sikerült, és reméljük, hogy akkor a következő évekre is lesznek még hasonló új feladatok, hiszen most is volt, ami újdonságnak számított. Igen, minden évben találunk ki újakat, amivel igyekszünk színesíteni és szebbé tenni a gyerekek életét. Ahogy a nyolcadikosok műsorában láttuk a videófelvételben, azért úgy gondolom, hogy élményekben gazdagan tudnak 8. évfolyam végére távozni tőlünk. Köszönjük szépen! Én is nagyon köszönöm, hogy meghallgattak. Jaj! Gyere. Lassan csak az egyiket! Kiugodt a fékem!
Köszöntöm Önöket innen a Déréné Kulturális Központból. A Jász Újra kiállítás megnyitóján is műsorán voltunk, ahol rengeteg ötletet láthattak az újrahasznosított hulladékokból. Kovács Szilvia alpolgármester asszonnyal beszélgetünk itt a kiállítás és a műsor után. Mögöttünk nyüzsgő gyerekeket látunk, akik fantasztikus rácsodálkozással nézik ezeket a dolgokat, de én azt gondolom, hogy mindenki talál olyat, amit tudna otthon ő maga is elkészíteni. Így van, mi is rácsodálkoztunk azokra a gyönyörű alkotásokra, amelyeket különböző maradékokból, hulladékokból készítettek a gyerekek az óvónők segítségével és gondolom, hogy irányításával. Nagyon ötletesek ezek, és évről évre mindig újakat találunk. Tényleg nem lehet ezeket viszont látni, minden évben más-más alkotások születnek, és más-más meglepetéssel lepnek meg bennünket. És én úgy gondolom, hogy ez nagyon jó példa a gyerekeknek arra, hogy amit szemétnek gondolunk, az nem biztos, hogy az. Lehet ezt még ötletesen és nagyon kreatívan újrahasznosítani, és nagyon jó funkcióba helyezni, és nagyon jól alkalmazni, használni, akár a mindennapi élet során. Nagyon ötletes dolgokat látunk, az előbb egy rádiót láttunk dobozból elkészítve, amiben lehet tekerni egy kis mesefilmet, és éppen hallom, hogy az óvónő elmondásából, hogy ezt egy hallássérült kisfiú készítette, de van egy olyan a csoportban, és milyen jól tudja ő ezt használni. Én úgy gondolom, hogy az ötleteknek nincs határa, és ez mind jó példa a gyerekeknek arra, hogy hogyan lehet a mindennapi életünket kicsit tartalmasabbá és értékesebbé tenni. Nem szabad szemetelni első körben. Ez egy nagyon jó okulás volt a műsort tekintve is. És ha már szemetünk van, akkor tényleg mit tegyünk azzal? Összegyűjtve egy kupacba tároljuk, és akkor tényleg csak szemétről beszélünk, vagy pedig szelektáljuk, és akkor nagy eséllyel újra tudjuk hasznosítani értelmes célokra ismét felhasználva azt. Még beszéltünk, én egy kicsit oldalra néztem, hiszen ön mögött a gyerekek szülők birtokba vették az előbb említett játékokat, amelyek tényleg ilyen újrahasznosított dolgokból készültek, és nagyon ötletesek, és tényleg nem sok minden kell hozzá. Én azt gondolom, hogy az a legnagyobb öröm, amikor a szülő a gyerekével együtt játszik. Egyrészt a szülőkkel való együttjáték, ez tényleg egy pótolhatatlan, és én úgy gondolom, hogy minden szempontból a legfontosabb a gyermek számára, illetve az is nagyon fontos, hogy lássa és megtanulja, hogy nem mindig a megvásárolt és a legdrágább játék a jó, hanem bizony azzal a játékkal talán szívesebben is játszik minden gyerek, amelyet ő készített és ő csinált, hiszen benne van a munkája, az igyekezete és egy kicsit a szíve, lelke és természetesen a fantáziája, hiszen ezek a gyerekek egy olyan fantázia és mesevilágban élnek, ami azért nagyon valós is, tegyük hozzá, és nagyon kreatív és nagyon hasznos, és amikor viszont látják a saját munkájukat, én úgy gondolom, hogy méltán büszkék erre. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Anási Tibor intézményvezető helyettessel beszélgettünk, hiszen egy nagyon szép és tartalmas és nagyon hasznos műsort hoztak ide, minden megjelentnek. A gyerekek is nagyon élvezettel gyűjtötték szelektíven a hulladékot. Én azért tudom, hogy ez nem erre az egy napra szólt, hiszen minden óvodában ez folyamatosan így van. Igen, ez folyamatosan így van. Ez hagyomány az óvodáinkban, a földnapra való megemlékezés, és a földnapi megemlékezést egy projekttémában szoktuk feldolgozni. Ennek az egyik területe a hulladék újrahasznosítás, a hulladék szelektív gyűjtése, ennek a szokásának a megalapozása az óvodás gyermekekben. Úgy indítottuk el ezt a projektünket, hogy először is megismerkedtünk a gyerekekkel a hulladéktípusokkal, játékos tevékenységeken keresztül, ezt követően pedig megismerkedtek a gyerekek a Kukamanó mesével, amit éppen az óvónénik játszottak most el, és igyekeztek interaktívan bevonni a gyerekeket. Ezzel is szerettük volna elmélyíteni, hogy hogyan kell tulajdonképpen a hulladékot szelektíven gyűjteni, a környezettudatos magatartást megalapozni és ezt szokássá alakítani. Gondolom, hogy az óvodában ezt azért minden nap így csinálják a hulladékgyűjtésekor, de mennyire van visszajelzés arról, hogy a gyerekek otthon a szülőkkel is hasonló módon szelektíven gyűjtenek-e? Igen, nagyon nagy hangsúlyt fektetünk a szelektív hulladékgyűjtés szemléletének a kialakítására. Az óvodában a mindennapokban szelektíven gyűjtjük a hulladékokat, ezt ugye a szülők is látják, tapasztalják, és én úgy gondolom, hogy a gyerekeken keresztül a szülők szemléletét is formálják. Én nagyon sok ötletet látunk itt, én azt kívánom, hogy legyenek tovább is ilyen kreatívak az óvónénik és a gyerekek is, és nagyon sok ötletet vigyenek haza a szülők, hogy otthon meg tudják ezeket valósítani. Nagyon szépen köszönjük a lehetőséget mi is.
Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Ferenczi Béla, szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is köszöntöm a kedves karcagi televízió nézőit, és köszönöm a meghívást Pengő Ferencnek, illetve neked, Andi, hogy elhívtatok ide a tévéműsorába. Kedves nézőink, Bélával tegeződni fogunk, hiszen már régóta ismerjük egymást, azért hívtunk ma meg egy stúdióinterjúra, mert a hétvégén lehetett látni, hogy a közösségi oldalon posztoltál néhány fotót az itt látható serleggel, illetve az emléklapokkal, oklevelekkel fotóztak le téged. Hol jártál, hol jártatok, milyen rendezvényen vettetek részt? Május 7-én, 8 órai kezdett el, karancslapújtőre hívtak meg bennünket. A vezetője Cakó Zoltánné Mártika, ő a szervezője ennek a rendezvénynek. Egyébként Park Party nevezetű főzőversenyre hívtak meg bennünket. Barta László, úgy mondom, hogy felkért engemet. A birkafőzők volt elnöke, most már mondhatom azt, hogy szeretné, hogyha részét vennék a, úgymond, ezen a főzőversenyen, és képviseljem Karcagot. A karcagi birkafőzők baráti társaságának, úgy mondom, résztvevője voltam 2 évvel ezelőtt, már most nem vagyok tagja, hanem, de minden esetre... De nagyon fontos az, hogy népszerűsítsük a karcagi hungarikum birkapörköl, tehát mesélj nekünk erről a rendezvényről. Hogy érkeztetek meg, mi vártott benneteket, illetve mit lehet tudnunk erről a településről, ahol voltatok? Hát 5 órai kezdettel indultunk innen Karcagról, fölpakolva rendesen, ahogy kell, kellékeket, asztalokat, lócákat, maga a főző üstöt, meg mindent, a birkahús természetesen, illetve kenyeret vittünk, meg hozzávalókat, tányérokat, poharakat, egyebeket, amik kellenek egy ilyen alkalomra, és a családommal együtt mentünk el. Van egy 7 személyes autóm, abba beült a kisebbik lányom, beültek a mostani házasságomból származó 3 kicsi gyermek, a Zsolti, Norbi, Mónika, a feleségem, és így elindultunk a nagy hosszú útra, valamint volt egy segítőm, aki a tűzre figyelt, és akkor ott tudtunk ugye hozzákezdeni a főzéshez. Tehát akkor nem gázzal főztetek? Nem, fával tüzelek, tehát én fával fűtök. A 8 órai kezdődött, mint mondom, ez a főzőverseny. Tehát egy jó két és fél órás két és fél órás útról van szó. Hát azért közben megálltunk, tankoltunk, ugye szükségeket el kell végezni. Korai kelés volt, mint mondom, és megérkeztünk 8 órai kezdettel, ugye karancslapújtőre. Ott szeretettel fogadott bennünket az elnök, fogadott a polgármester, alpolgármester helyettes, aztán... A köszöntés során ugye a 40 csapat regisztráltatta magát, mindenkinek le kellett adni, hogy mit fog főzni, és mikor lesz készen, mert ugye ezt van egy kis időátalódás, mert valaki, mit tudom én, 4 orosszás, mint az én birkapörköltöm, 4 orosszal kell, hogy megfőjön, van, aki csak levest vitt és főzött, van, aki csak süteményt. Meg kell jegyeznem azt is, hogy felkérte az elnök hölgy, a Mártika, hogy a feleségem, hogyha jön, akkor őt meg szereti felkérni, hogy valamilyen süteménnyel kedveskedjen a Mónika, ott a közönségnek, illetve a zsűrinek, mert azt is fogják értékelni. Hát ő egy karcagi, hogy is mondjam, Ferdinándot, köszönöm szépen, őt kérték meg, és ő ezt ezzel kedveskedett. Ezt ugye szétosztották a ottani zsűrinek, illetve a közönségeknek is. A 8 órai kezdete, mint mondtam, sorba kellett állnunk mindenkinek, lovas huszárok voltak elől, aztán utána táncosok, zenekar, és középen volt a tambura zenekar, én ők hozzájuk csatlakoztam, és hát közel egy olyan 80-100 fő összesereg lett, és akkor szépen a fő úton végigmentünk egészen egy tájházig. És ugye természetesen nóta szóval, zene szóval, minden szóval nagyon szép volt. Közben a táncosok táncoltak, sarkokon megálltak, úgy, mint itt is nálunk, ugye van a augusztus 20-ai rendezvény, na itt hasonló módon, tehát ők is ott táncoltak, adtak egy kis ízelítőt ugye a műsorukból. Majd a faluház, vagy tájháznak mondja ezt, az udvarán ott is egy kis rögtözött műsorra kereskedtek az ottani zenekar, illetve táncosok.
majd kínáltak bennünket vörösborral, fehérborral, nagyon finom ízletes boruk van, az otthoni termő föld, illetve szőlőikből készítettek a gazdák, és azzal kínáltak meg bennünket, illetve sütemények is ott, meg kalács, meg reggeli. Majd visszaérkeztünk egy fél óra átteltével, amikor ott mindenkit ugye megkínáltak, visszaérkeztünk egy olyan egy kis fél óra múlva, így van, ismerkedés, így van. Aztán visszaérkeztünk a főtérre, mert ez már a főtérnek a közepén van, ez a főzőnek terület kialakítva. Nem volt kordon, nem volt semmilyen olyan, hogy belépődi, hanem mindenki szabadon mászkálhatott, sétálhatott, körül is nézhetett, akár a faluban is vannak ugye minden, tehát az infrastruktúra minden megvan, minden megtalálható ott a kis faluban. Akkor elkezdődött a főzés. Az azt jelenti, hogy olyan, mink olyan 9 óra magasságából kezdtünk el főzni, és van egy tambura zenekar, mindjárt eszembe jut a neve, a Zentai Együttes, egyébként Sarkantyús a zenekarnak a neve, Sarkantyús tambura zenekar, és a vezetőjük, el is van valahova írva, de majd eszembe jut valamilyen Rudolf, Zsoldos Rudolfnak hívják, és vele beszéltem, hogy míg ott beszélgettünk, ismerkedtünk, hogy hol járnak, merre járnak, egész Magyarországot bejárták, nagyon jó zenekarról van szó egyébként. Aztán, amikor ugye mi kezdtünk főzni, ők a 8-an vannak, és körbejárták mindenkinek a standját, és akkor énekelni kellett valamilyen nótát, az, aki például az első, második, én a 4-es számú sorszámot kaptam, és mindenkinek kellett valami nótát énekelni. Odaérkeztek hozzám, és akkor közöltem velek, hogy hát Rudikám, jó helyre jöttél, mert én magyar nóta énekes vagyok, és itt akkor egy pár nótát majd fogok énekelni. Nagyon szép nótákat énekeltem. Vagy közel 10-15 nótát ott énekeltem rögtönözve. Hát rögtön sereglettek is oda a hallgatók, nézők, illetve a zsűriből is jöttek oda hozzánk, de készült elő majd felvétel, majd nagyon szívesen szeretném megosztani a Karcagi Televízió nézőivel is, hogyha kíváncsiak vagytok rá, nagyon szívesen fogom, mint mondani, átadni ezt az anyagot. Aztán elmentek a zenekar, tovább-tovább mindent, amit mondtam, 40 helyen. Akkor még jó, hogy volt segítőd, hogy amíg énekeltél, addig volt, igen, aki igen. Figyelt a pörköltre. Így van. És egy óra magasságába megfőztünk, majd vittem ugye kóstolót a zsűrinek, és vittem a szervezőknek is, illetve akik ott főztek, úgymond csere. Uh-huh. Így volt, hogy cseréltünk. Én amit adtam birkapörkötöt, ők megküldtek vissza káposztás húst, meg különböző dolgokat főztek ott. Nem jártam körbe a feleségem, meg a gyerekek, ők körbe járták az összes főző helyet. És hát egy óra után, mint mondtam, én leadtam a kóstolót a zsűrinek, majd akik kértek belőle, az természetesen az vásárolhatott a birkapörkölből. 3 órakor kezdődött az eredményhirdetés. Közben ugye engemet felkérte az elnök asszony, a Mártika, hogy mivel hallotta, hogy milyen szépen énekelek, illetve a telefonban már mikor engem fölkért, a Barta László barátom az már közölte vele, hogy én nótaénekes is vagyok, és megragadta az alkalmat, hogyha lehet, akkor szeretné, hogyha valamilyen kis rögtözött kis műsorral énekeljek, és őt köszöntsem meg, illetve meglepjem őket, a ottani szervezőket, illetve vendégeket. Van egy szintetizátorom, próbálok rajta szórakoztatni, úgymond közönségeket toborzok, illetve odahaza is, elég sokat gyakorolok. Most fogok menni egy 50 éves aranylakodalomra fogok majd elmenni. Az egyik barátom fölkért, hogy az édesapja, édesanyja most lesznek 50 éves házasságukat töltötték be, és ez alkalomból szeretnék
hogy szervezünk ott egy műsort. Kedves barátom, a Barta Andrással fogok majd fellépni, és egy kis műsor lesz majd ott nekik. Visszatérve a karancslapújtői műsorra, egy órakor kellett volna, hogy ugye énekeljek, de az idő eltolódása miatt, hogy ugye mindenki késett valamilyen szinten, illetve az ottani kórusok, női kórus, vegyes kórus, férfi kórus, óvodások léptek fel, és akkor nekem egy órakor kellett volna énekelni nótákat, meg a Dupla Kávétól, a Máriótól vannak számaim, amiket énekelgetek, illetve az Apostol együttestől, Konzsuzsától van szép számom, a Mama című dal, és aztán azt kértem a Mártikától, hogy ha lehetne, akkor inkább magyar nótákat szeretnék énekelni, mert szívemhez jobban áll ez a műfaj. Azt mondta, semmi akadálya, nagyon örül neki, hogy így is elvállaltam, és megkértem a ottani, vagyis illetve akkor a Rudit, hogy ha már ott a standomon ugye kísértek nótákat, hogy nem-e vállalná el a színpadon is, hogy lekísérjenek. Azt mondták, hogy nagyon szívesen fogadták és örültek neki, és 4 vagy 5 nótát énekeltem el. Hát egy hallgatót, egy andalgót, 2 lassú csárdást, majd egy friss csárdást. Illetve elénekeltem a Jászkúsági Gyerek vagyok című nótát, mivel Karcagról érkeztem, és elmondtam, hogy hát Jászkúság, Karcag fővárosa, és akkor ez alkalomból akkor hallgassák szeretettel a Jászkúsági Gyerek vagyok nótát. Majd megköszöntöm a lehetőséget, további jó szórakozást kívántam a ottani közönségnek, és kértem, hogy aki szeretne a birkapörköltből kóstolni, akkor nagyon szívesen fogadjuk őket ott a standunkban. Hogy sikerült a pörkölt, milyen fogadtatásra talált, mi volt az eredmény hirdetésen? Az eredmény hirdetésen nagyon jó fogadtatás ért engemet, mert kaptam, mint látható, egy külön díjat, illetve kaptam egy érmet. Gratulálunk! Ennek alkalmával. Az elnök adta át, illetve az alpolgármester, ő adta át a külön díjat, és júliusban lesz megint egy falunap, amelyre azt mondta a Mártika, hogy mindenképpen szeretettel fog várni bennünket. Én mindenképpen azt mondtam, hogy ott szeretnék lenni. Nagyon ajánlom mindenkinek, hogy nézze meg ezt a kis települést, mert nagyon szép helyen van. Magyarországnak van nagyon sok-sok olyan szép faluja, városa, amit még szerintem sokan nem jártak még be. Melegen ajánlom mindenkinek, hogy ezt meg kell nézni. Patakok veszik körül, hegyek veszik körül, friss levegő, szép a kilátás, minden. Ismerték ott egyébként a karcagi Hungarikum birkapörköltet? A Mártika, a Duci Csajok nevezetű csoport vezetője, ők is főztek, és ők szinte évente járnak ide a karcagi birkafőző versenyre, és ők ott már ismerték. Ő, mint beharangozó, már elmondta, hogy mi fog majd készülni, és ez egy meglepetés volt végül is az ottaniaknak. Hát voltak idegenkedve, de viszont amikor megkóstolta, illetve az illatát, a színét megnézte, azt mondták, hogy nagyon finom, és kértek belőle. És vajon miért idegenkedhetnek tőle, akik idegenkednek, mert ugye nálunk evidens egy alapétel itt gyakorlatilag Karcagon. Mert valahogy szerintem mindenhol, mint más ház, minden más háznál más szokások vannak, ott is inkább a töltött káposzta az, ami a sláger, illetve ilyen csirkepörkölt, kakaspörkölt. A pörköltökben nem otthonosak inkább a birkapörkölt részéről, mert senki nem főzött, és nem is ismerik. Akik ottan érdeklődtem a falubelieket, ők azt mondták, hogy még nem is sok főztek. Sok volt a kíváncsiskodó, akik úgy oda mentek, nézték, megkérdezték, hogy a feje miért van benne, így például, van, milyen van. Volt. És ugye készítettünk ott egy felvételt, hogy el kellett mondanom, hogy készítettem föl maga az egész birkapörköltöt. Én teljesen másképpen készítem föl. Én úgy mondom, hogy a Hortobágyi pusztai
birkapörkölthöz hasonlítom én. Ez miben másabb, mint amit itt tudunk is? Az elnök úr, aki nekem a jó barátom, a Bartalaci, ő teljesen másképp főzi, én megint másképp főzöm. Én elkészítem úgy, hogy én a lábast kikenem zsírral, kiló, másfél kiló zsír, ez egy 65 kilós birkának a, úgy mondom, a húsa, csontja, illetve a feje, lábai, belső, úgy mondom, szíve, a belsősége. Igen, és akkor kikenem a lábas, mint ottam zsírral, majd a csontos részét teszem alulra, aztán én másfél kiló, két kiló hagymát, vörös hagymát összevágva kockákra, ezt rászórom egy rétegben, egy olyan fél kilót, 75 dekát, így mondom, aztán megszórom, 25 deka paprikát használok, ez az legyen, akár szegedi, vagy makói, nekem mindegy, de az a lényeg, hogy szépen az ott megszórom, ízlésszerűen, majd sóval, asztali sót használok, és akkor azzal megsózom, majd következik a hús rá, az is úgy rétegesen. Ezt megint egy második rétegben, megint só, hagyma, paprika, majd a belsőséget ráteszem, illetve azt kifelejtettem, hogy a fejet azt alulra teszem a csontos résszel. És amikor én ezt felkészítettem, leöntöm hideg vízzel, és lassú tűzön főzöm. Én ezt a birka, mondjuk azt, hogy birka paprikás, meg van birka pörkölt. Na most ez birka paprikásnak nevezik, mert a birka pörkölt azt megkaramellizálják a húst, és ezért lesz pörkölt íze. Én, mint mondtam, akkor felöntöm vízzel, és ezt szépen lassú tűzön, egy olyan 4 óráig szépen főzzük. Lassú tűzön, fával. Van valami titkos hozzávaló? Kis nincsen. Fűszer, hát a fűszer csak annyi, hogy csípős, csak csípős paprikát használok. Ezt a picike kis paprikát használom, illetve egy vagy két fej hanem fokhagymát teszek bele. Semmi mást. Amikor egy ilyen rendezvényen van, tehát meghívják akár egy ilyen főzőversenyre, ahol mondjuk népszerűsíti akár a városunkat, akár ugye a birkapörköltet, fontos a megjelenés? Tehát hagyományőrző ruhában nagyon hogyan fontos. Főz ilyenkor? Hogy kell elképzelnünk? Hát ugye nekem van most már vettem egy csikós ruhát, a kedves feleségem az most vette meg nekem ezt a bocskai ruhát, ebbe szerepeltem le egyébként a nőnapi köszöntőn. A kedves közönség is biztos, aki ott volt, látta, illetve a televízióban nem tudom, hogy majd kerül-e sor rá, hogy levetítsék. Amit mondtál, Andi, hogy nagyon fontos a megjelenés, nagyon fontos a körítés. Tehát az azt jelenti, hogy nem mindegy, hogy milyen asztal van, nem mindegy, hogy mi van föltéve az asztalra. A tálalás, hogy mibe főzzük, hogy főzzük, milyen ruhába, öltözetbe, mindenre ad a zsűri. Tehát a zsűri kifejezetten ragaszkodik ahhoz, hogy mégis, hogy mit adunk magunktól, milyen tájegységről jövünk, mit takar. Tehát mi nekünk ugye elő kellett rukkolnunk azzal, hogy mi karcagiak vagyunk. Ugye voltak ott csikósok egyébként a Kunságról jöttek be egyébként. Nagy, mint mondom, 40 csapat volt, aki 400 kilométerről jött, és több tájegységről jöttek, én azt mondhatom. És mindenki, úgymond, a tájegységéről vitte a hagyományát. Tehát úgy, hogy vittek eredményeket, amiket már elértek, azokat kitették az asztalra, akkor vittek ilyen ruhákat, öltözeteket, paprikától kezdve ott minden meg lehetett találni, a díszítés, tehát a sátor, meg egyebek. Most én is arra döntöttem a feleségemmel, hogy veszünk egy sátrat, amelyben a relikviáim, úgy mondom, hogy meg fognak majd ez is, most már kitesszük, és amit elértem eddig eredményeket, azokat is ki fogjuk tenni. Vannak népi viseletek, meg vannak kellékeim, ezeket mindet én fel fogom tenni, fűzér, paprikától kezdve minden ugyanúgy. És erre is ad nagyon a zsűri. Gratulálunk az eredményhez. Ugye most május közepe van lassan, már úgy is fogalmazhatunk, hogy ez egy picit egy kis főpróba volt a jövő hónap végi karcagi rendezvényre, ugye a Birka Főző Fesztivál hamarosan megrendezésre kerül. Főze ott, mivel készül?
Hát gondolkozok erősen rajta, mert regisztrálni kell ugyanúgy itt is magunkat, már akár az interneten, vagy akár személyesen, vagy a szórólapok alkalmával ugye kitölti az ember, és akkor így leadja az elnöknek a jelentkezést. Még gondolkozom rajta, de egyébként lehet, hogy részt fogok venni. Ugye említette, hogy júliusban még visszatér ide Karancslapújtőre, lesz-e még más, vagy van-e még más felkérése, vannak-e tervei, hova megy még főzni, hol népszerűsíti városunkat és a birkapörköltet? Most már lemaradtam róla, mert most lesz a Juhász Fesztivál a héten, azt hiszem. Oda is szerettem volna elmenni, de most az idő nem engedi. Illetve, mint mondtam, tehát 2 hét múlva fogunk énekelni a Varta Bandi barátommal, készülünk egy aranylakodalomra, oda fogok készülni, ott nem főzök, hanem énekelnem kell, azért olyan 4-5 óraszát folyamatosan énekelni, illetve szórakoztatni az ottani 50 fős társaságot, az nem kis feladat. Ez már több alkalom volt, hogy felléptem így a szintetizátorral, oda voltam most legutóbb Szerepen, és egy kis falunap volt, a főszervező alpolgármesternő ott meghívott, egy órás műsort adtam, de volt már tavaly, hogy nyugdíjas klubokba léptem föl, akár itt Karcagon is, illetve vidéken is voltam már. Nagy kihívás ez a szórakoztató zene, mert teljesen más műfajt követel, és ehhez most erre készülök, hogy maximálisan jelenjek meg mutassam meg. Ez az oldalamat is. Illetve a főzés is. Ha főzés lesz, akkor természetesen mindenképpen nézem a fest.hu-t, és akkor azon keresztül szörfözök, illetve fölhívom a főszervezőket, hogy van egy ilyen lehetőség, akkor is megragadnám, és elmegyek, és főzök. A kettőt meg össze is tudod kapcsolni. Így van, sikert kívánunk, jó sok finom pörköltet, és sok fellépést. Köszönöm, hogy eljöttél hozzá. Nagyon szív. Kedves nézőink, már a munkatársaim nevében is megköszönöm megtisztelő figyelmüket, írjanak nekünk, vagy hívjanak bennünket, és maradjanak velünk, mert egy rövid reklám után folytatódik adásunk a jövő heti viszontlátásra mindenkinek.